Akkor üdvözlök mindenkit ezen a reggeli beszélgetésen, ami sok szempontból rendhagyó, mert soha nem volt még ez, nem merült fel, hogy közvetítsük is. Úgyhogy most mi is ismerkedünk a műfajjal. Ezek a reggeli beszélgetések az alkotók táboránál történnek általában, ennek kicsit spontánabb környezetben, hogy miután megettük a reggelit, akkor valami fajta téma előkerül, és azt szoktuk így végig beszélni, néha egy picit irányítva, de ez alakítja magát, és annak is nagyon örülünk, amikor olyan vendégek érkeznek hozzánk, akik a játékok világában, a gamer kultúrában, akár világok, rendszerek, műfajok tekintetében valami újat hoznak, amit ők alkottak, és éppen ezért is nagy örömmel köszöntem, hogy most két olyan ember is megérkezett ma reggel, aki erről fog beszélni, és az egyszerűség kedvéért, és hogy halljuk is őket, megkérem, hogy beszéljenek pár szót magukról, hogy kik is ők, és utána, ha lesznek kérdések, akkor azokkal is folytathatjuk. Sziasztok, én dr. Gajzágó Gergő vagyok, közgazdász, volt egyetemi oktató, de egyébként most a Kaland Horizont kiadó tulajdonosa, meg menedzsere, meg mindenese vagyok. Sziasztok, én Mazán Attila vagyok, anime rajongó. Én jelenleg azért vagyok itt, mert van egy lassan elkészülő játékom, ami ezt a műfajt próbálja az asztalhoz lehozni. Úgyhogy ezért kaptam ezt a kedves meghívást. Magamról annyit tudnék elmondani, hogy hangmérnök vagyok, ezért vicceltünk az előbb Yusuffal a jelszintekről. Minden kérdésre szívesen fogok válaszolni, amint a zavarom elmúlik. Első kérdésem akkor hozzátok és a többiek felé, hogy ha valaki megosztja velünk, hogy melyik volt ez az anime az utolsó, amit látott. Le lehet csapni válaszol. Én most a One Piece nézem. One Piece, a film? Nem, a jó kis 1000-szer. Igen. És hányadik résznél tartasz? 354. Akkor még. Hát még egy pár rész is van, de hát ez már egy elég szép teljesítmény, hogy ezt tudjuk. Én az utolsó Légválító írőszereplős második évadát néztem. Szerintem tök jó. Igen. Hát én a Demon Slayer-ből ezt az Infinite Castle kezdtem most elnézni, hogy végre elérhető legálisan streamingen. De ez egy elég hosszú dolog, ugye kitesz nagyjából mondjuk 10-15 részt egy One Piece-ből körülbelül. Úgyhogy most ebben vagyok. Bárki más néz még animét közületek egyébként? Nekem elég nehéz pont mondani, hogy melyik volt az utolsó, mert ugyanis nekem reggelenként azzal kezdődik, hogy reggeli és egy anime rész. Ó. Aktuálisan jött ki nap vagy előző este. Ma reggel nem volt. Nem, a táborban nem volt még animézés, úgyhogy ez egy... Hiányod is van, de hál' Istennek itt vagyunk, és az animéről fogunk beszélgetni. Én a Villanczagát néztem még egy hónapja. Az egészet ledaráltad? Az szép, ez hány évad is? 2 évados. 2 évados, de ez elég kemény sztori. Akkor az ilyen nordikus történeteket kedveled alapvetően? Kedvelem, nem láttam még sokat. Nem láttam még hasonló animéket, de ez volt az első. Viszont nagyon Érdemes belőle egyébként a mangát is megnézni, de egy picit abban más a sztori, meg van egy kicsit másfajta karakterfejlődés, de szerintem az is tetszene majd, hogyha egy gondolkodsz ilyesmi, vagy ránéz, hogy ez mégis miből lett képernyőre adaptálva. De az egy tök jó cucc, a Vinland Saga, nagyon jó. Bárki még? Te nézel még? Én most kérdeztem. Most én kérdezek. Ja, jó, most én kérdezek. Néztem, és mindig szomorú vagyok, hogy nem közelíti meg a... Szóval azt akartam kérdezni, hogy lehet az, mi úgy láttuk legalábbis Magyarországon, ez egy nagyon népszerű műfaj, meg a világ is maga. Én egyetemi oktatóként azt látom, hogy a távol-keleti kultúra az mind, tehát hogy népszerűség tekintetében is nagyon jön fel, egyre többen mennek ilyen szakra, hogy ilyen nyelveket tanuljanak, és hogy eddig nem voltak ilyen kiadványok. Hát nekem erről van egy elméletem, neked van erről elméleted? Mondjad, te hangod mélyebb. Ja, jó. Hát
az én rövid elméletem erről igazából csak annyi, hogy én azt látom, hogy ami most kelet felől jön, tehát akár Koreából, akár Japánból, akár a kínaiaktól, egyszerűen egy olyan gondolkodásmódot és egy olyan vizuális megjelenítést is tükröznek egyben, ami egy kicsikét most frissebbnek, izgalmasabbnak hat, mert amit ugye az elmúlt mondjuk 25-30 évben kaptunk mondjuk nyugatva, amik ilyen nagyon kiemelkedő szuperprodukciók voltak, amik baromi jól néztek ki, nagyon látványosak voltak, nagyon képregényből készültek, és nagyon egyformák lettek. Tehát gyakorlatilag a saját műfajokat igazából kiégették. És szerintem most, hogy teret kap végre a távol-keleti kultúra jobban nálunk, az leginkább ennek köszönhető, hogy ez a fajta megközelítés, amit a nyugati filmezés képvisel, egy kicsit szerintem elfáradt, és szükség lenne neki egy kis megújulás, és egyébként valószínűleg ugye a jelek, meg a különböző cikkek, amiket lehet olvasni, például mondjuk a Mappa stúdió ugye összeállt a Netflix-el, jól mondom, ugye? Ez azért így előremutató, hogy valószínűleg elég komoly igény van rá, sokkal komolyabb igény, mint korábban gondolták, és ez valószínűleg ennek köszönhető szerintem. És ez már magával hozza azt, hogy az emberek jobban érdeklődnek a nyelvek iránt, jobban érdeklődnek a kultúra iránt, tehát már nem annyira nehéz hozzáférni azokhoz az információkhoz, hogy mondjuk Japán mennyire szép, vagy mennyire különleges a kultúrája, vagy akár Dél-Korea, hogy néz ki, ott hogy működik akár a zeneipar, vagy ilyesmi. Most már ezekhez hozzá lehet férni, nagyon sok lehetőség van, és igen, szerintem most egy kicsit izgalmasabb, mint nem tudom, akár amerikai posztárokat nézegetni. Ez az. Az meg, hogy miért nem jelent meg akár mondjuk szerepjáték is anime témában Magyarországon, az meg érdekes, hogy mert szerintem azért van átfedés az anime rajongók, meg a szerepjáték rajongók között, de valahogy ez nem ért el. Azt hiszem, hogy talán a anime rajongók azt gondolták, hogy hát nincs is igazán jó anime szerepjáték, úgyhogy én nézek animéket, de egyébként meg szerepjátszom mással. Fordítva meg a szerepjáték rajongók meg azt gondolták, hogy ők nem akarnak animével szerepjátszani, mert az olyan ott ilyen furcsa ez a anime stílus, akkor az is mondott, hogy ez kicsit ilyen friss, meg más. És ez szerintem senkinek nem tűnt fel a kiadóknál, mert nem jöttek anime szerepjátékkal, és a Mazi volt az, aki talán egy éve, vagy nem tudom, másfél éve az egyik mondokonon így szembesült vele, hogy milyen erős anime, manga, ilyesmi kultúra van Magyarországon. És ő mondta azt, hogy miért nincs magyar anime szerepjáték, és akkor rögtön elkezdtem nézni, hogy mik vannak. Megkerestünk több kiadót, és a Ryutama volt az első, aki így igen mondott, és ugye Mazi lefordította, megcsinálta, kiadtuk, és szerintem elég sikeres lett, tehát szerintem az egyik legsikeresebb kiadványunk, úgyhogy abszolút van rá igény. És ugye a következő lépés meg az volt, hogy Mazi egyébként már nem tudom, 20 éve fejleszt animált szerepjátékokat, ilyen házi barkács, és akkor komolyan nekiáll. Igen. Tehát, hogy a műfaj különbsége miatt a pontrendszert teljesen másképp kell elképzelni? Ugye erről mesélsz egy kicsit, a mechanika az... Ez egy érdekes dolog, mert hogy maga az egész játék készítés szerintem nagyon érdekes és izgalmas folyamat, és ami szerintem a legnehezebb része, ezt Gergő másodszor átbeszéltük, hogy amikor kitalált, hogy akarsz csinálni egy játékot, akkor az, hogy milyen mechanikákat raksz mellé, az igazából első körben tök mindegy, mert azt hiszed, hogy minden mechanika jó, minden mechanikával minden játék működik. De hogyha ez ugye így lenne, akkor nem lenne ilyen sok fantasztikus játék különböző formátumokban. Amikor rájössz, hogy ennek a játéknak kell egy identitást adni, itt most ugye konkrétan az, tehát én most nem azt akartam, hogy egy anime skin legyen egy értsd jól D&D rendszerre ráhúzva, hanem azt, hogy ha nézel egy animét, akkor azt próbáljuk meg lehozni az asztalhoz, és akkor próbálj meg úgy játszani, mintha egy anime sorozatot néznénk, vagy annak a szereplői lennénk. És ez az, ami igazából eléggé megbonyolította a gondolatmenetet, és hát kellett egy jó év, mire rájöttem, hogy ezt hogyan lehetne megvalósítani, hogy szerintem, tehát az én felfogásom szerint mik azok a pontértékek, vagy mik azok a statisztikák, amik fontosak lehetnek. Az fontos, hogy nem egy általános anime játékban gondolkodtam, hanem ez egy shonen anime játék, ami ugye a shonenek azok a 12-18 év közötti fiatalokat célozzák Japánban. Nagyon jó üzeneteik vannak, mindig arról szól, hogy légy erős, légy bátor, merj beleállni a feladatba, ha elbuktál, állj fel, hajrá, csak így tovább, és küzd meg mindenért, ez tök jó. Tehát én leginkább erre a vonalra feküdtem le, és ehhez kellett kialakítani a szabályrendszert, és megtalálni azt, hogy mi illik hozzá. És
ha visszanézem azt, hogy mit csináltam ezelőtt mint másfél évvel, akkor azt látom, hogy csináltam egy tök tipikus szerepjátékot, amire ráhúzom anime skin, és most tartok ott, hogy azt tudom mondani, hogy ez a játék, hogyha úgy játszák, hogy én elképzeltem, akkor ez valószínűleg megteremti azt az élményt, mintha egy animében szerepelnék. Úgyhogy emiatt a kérdésedre is válaszolva, igen, másképp kell egy kicsit a pont dolgokat megtalálni, kitalálni, és ez nagyon sok animét meg kellett nézni, több száz részt bizony. Úgyhogy végiggyűrtem magam egy, nem tudom, 5-600 részen. És ami fontos ebben, ugye, hogy az is mondta, hogy kell egy nagyon erős vízió, hogy mi a te játékod, és ez nem lesz meg az elején. Tehát, hogy ez folyamatosan változik, ahogy tervezed a játékot és fejleszted a játékot, ez folyamatosan változni fog. Rájössz, hogy igazából nem is pont azt akartad, amit az elején megfogalmaztál, nem úgy működik a mechanika, és ezek így egymásra hatnak, és szépen alakul ki, ha jó úton jössz. És akkor ezt egy pörgősebb játéknak kell elképzelni, mint mondjuk, amit megszoktunk a nyugati szerepjátékoknál? Hát attól függ, ugye alapvetően igen, tehát azt mondom, hogy ez egy akcióorientált játék, tehát főként mondjuk azt, hogy egy játékülés az, mintha játszhatok egy epizódot tulajdonképpen. Ez nem azt jelenti, hogy 20 perc egy játék, de mondjuk 2-4 óra szerintem egy session nagyjából, az egy olyan ideális hossz. Ugye az animékben, aki nézi, azt tudja, hogy nem arról szól, hogy nagyon nagy megfejtések vannak, hanem általában az van, hogy vannak érzelmi csúcspontok, érzelmi mélypontok, ezeknek a megoldását kell igazából lemesélni, lejátszani, és ezek ugye ezekben a shonen animékben többnyire beszélgetésre kezdődnek, és nagyon látványos harccal végződnek. Hát mondjuk van egy 3 perces beszélgetős blokk egy 25 perces rajzfilmbe, egy 23 perces rajzfilmbe, és van benne 20 perc nagyon látványosan megművelt akciójelenet. Úgyhogy itt erre kell igazából inkább a fókusz. Ennek megfelelően a rendszer is inkább azt támogatja, hogy minél inkább a fikciónak élj, ne pedig ne a mateknak. Most ezt értse mindenki persze jól. Tehát ez nagyon fontos volt, hogy ez ehhez kapcsolódik, hogy ez nem egy stratégiai játék, nem egy, ugye azt mondtad, hogy ezek vannak a crunchy játékok, ugye ennek bonyolultabb a szabályrendszer, el lehet benne merülni, nagyon jókat lehet benne alkotni. Ez inkább egy egyszerű, gyors szabályrendszer akar lenni, ami azt támogatja, hogy pörögjünk, harcolgassunk, érjük el a végét annak, amit szeretnénk, és tulajdonképpen ennyi. De persze ez azért meg van fűszerezve néhány olyan dologgal, amitől ez az egész folyamat véleményem szerint izgalmas tud lenni, de ezt persze még azért jó párszor ki kell próbálgatni különböző emberekkel, akik még nem próbáltak meg így játszani. És győzzük le a főboszt, de közben volt egy jelentkező. Én nekem csak annyi a kérdés, hogy említetted ezt az érzelmi oldalát, ez a rendszerben megjelenik, hogy ezt bele kell játszani. Tehát, hogy mert ugye az animében azért ezek a szélső érzelmi helyzetek, kapcsolatok, meg karaktertípusok, ugye jellemzőek. Ez a rendszer megjelenik el, hogy a nap végén ugye mi hogy kerül konfliktusba, vagy miért kell, mit tudom én ezekkel a karakterekkel neked összeveszni a nap végén. Megjelenik. Hol kezdjem? Ugye az a legfontosabb az egész, amit kérdezel, és inkább a válaszom rá az, hogy az animék azok tényleg mindent felnyítanak, tehát a dráma az mindig nagyban jelenik meg. A játékban ezt úgy volt számomra a legegyszerűbb leképezni, hogy van egy ilyen drámatrackered igazából. Ez azt jelenti, hogy ez magában foglal 10 különböző anime stílusjegyet, mint például a monologizálás, az animés gag, a drámai flashback, vagy amikor a főgonosz megjelenik, először találkozol vele. Ezek olyan momentumok a játékban, amik ha megtörténnek a véletlen megfelelő pillanatban, akkor ezek jutalmaznak téged, mint játékost. Tehát mondjuk azt, hogy a rendszer támogatja, és a picit talán azt is lehet mondani, hogy rád erőlteti, hogy próbálj meg egy picit úgy játszani, mintha az animében lennél. Tehát igen, monologizálj, de ne akármikor, ennek találjátok meg a helyét. Ez már persze nyilván a fikció kérdése is, tehát ezt ugye nem lehet mindent szabállyal lefogni. Meg lehet próbálni, de nem van értelme, hiszen leülünk az asztalhoz játszani, ötféleképpen fogunk erről gondolkozni. Amiben egyet tudunk érteni, az az, hogy beszéljünk és csináljuk. A többi az pedig majd szépen alakul mellé, és a rendszer ezt próbálja támogatni. Szóval igen, tehát van ez a Drama Tracker, amiben van 10 különböző ilyen anime stílus, hogy ezeket teljesíted, ezekkel töltögeted fel ezt a kis Drama Trackeredet, bizonyos pontokon van 3 darab milestone, mert hogyha elérsz, akkor kapsz egy-egy drámapontot. Ezeket a játék közben fel tudod használni. Például azt mondod, hogy itt van
nem is kell, hogy a főbossz legyen, de egy nagyon drámai helyzet van, és te most azt akarod, hogy nem is tudom, legyen mondjuk hirtelen az, hogy egy pillanatra az aurán vörösen villan fel a megszokott sárga helyett, és a piros hajam hirtelen beféredik, és egy hatalmas ütést mérek az ellenfélre, és itt majd mindjárt mondok egy másik fontos dolgot. Elkötöd a drámapontot, megkapod az érte járó mindenfajta játék mechanikai bónuszt, dobsz egyet, megvan az eredmény, és akkor te, mint játékos, akkor meséld el, mi történik. De ne csak, hogy veled mi történik, hanem, hogy mit csinálsz az ellenfeleddel, mit csinálsz azzal, akivel együtt játszol. Tehát ott nagyon fontos, hogy mivel ez egy harcközpontú játék, mint egy shonen animék általában, ezért a dráma része az aztán szerintem úgy tud még jobban megvalósulni, hogy nem csak a mesélő az, hogy mi történik, hanem neked játékosként aktívan részt kell benne venni. Tehát itt csak azt mondod, hogy jó, akkor súlyintok a kardommal. Nem, ez nem anime. Mondd el, mi történik. Végigfutok a falon, pattanok, kettőt adok az ellenfelemhez, megsorozom, mögé kerülök, kicsikét dulakodunk. Színezd ki, tehát te magad. Az akciónak az eredményéből úgyis látod azt, hogy mi történik. Ha megütötted, akkor az mit eredményez? És akkor ezt a szépen meséld el. És gyakorlatilag az aztán így a harcokban mindenki egy picit mesélővé válik. Ez is segíteni próbálja ezt a drámai élményt megélni, amit ugye a harcok képviselnek alapvetően, vagy fele-fele arányban mondjuk. Nem tudom, ez válasz volt a kérdésedre. Köszönöm. Közben bele is fontam, igen, hogy a harcokban nagyon fontos, hogy mondjuk körönként mindenkinek egy akciója van, de ez az akció, ez egy ilyen teljesen relatív időtartam, mint hogy az animében is. Tehát mikor én támadok, én a támadás előtt nyomotok egy monológot, csináltok egy flashbacket, tehát bármit megtehetek, ami elég animés ahhoz, hogy ez a jelenet ez izgalmas legyen nekünk, hogy az a dolgunk, hogy ezt az epizódot, ezt mi izgalmasra tegyük, tehát jól rendezzük, jól színezzük ki, és a karakterekből minél érdekesebb dolgokat tudjunk megmutatni. Ezért a harcban minden egyes akció egy ilyen mikro jelenet gyakorlatilag, és ezért van az, hogy a játékosnak jó, hogyha aktívan részt vesz a mesélésben, hogy mi történik. Igazából ezt akartam hozzátenni. Nekem még van egy kérdésem, hogy mindenféle generációval teszteltétek, tehát tapasztalt, kiégett veteránokkal is, és 11-12 évesekkel is? Tudom, hogy zajlott eddig a tesztelés, melyik külön? Hát teszteltünk 9 évessel, és a szüleivel, akik 40 körüliek. Teszteltem korombelieket, tehát 40 fölöttiekkel, úgyhogy megnézték itt több ponton. Ugye azt kellett tisztázni még ebben az egészben, hogy nincs olyan, hogy univerzális rendszer, vagy szerintem nincs olyan, hogy univerzális rendszer, én is inkább azt mondom, hogy ez egy shonen anime inspirált a játék, tehát hogy viszonylag sok dolgot lehet benne játszani, maga a rendszer egyszerű, tehát ennél fogva az egyszerűbbeket, például egy Demon Slayer-t nagyon könnyű benne játszani, egy Dragon Ball könnyű benne játszani, egy Jujutsu Kaisen-t, ahol a mágiának önmagában egy nagyon érdekes mechanikája, az már lehet, hogy megfekszi a rendszernek a gyomrát. De ez meg bele kell, hogy férjen. Szóval próbáltam sokféleképpen, különböző mesékkel. Yusuf is mesélt egyébként belőle egyet, úgyhogy tőle nagyon értékes visszajelzéseket kaptam, azokat fel is használtam. És ennek köszönhető, illetve neki köszönhető például az, hogy 2D12-re váltottam 2D6 helyett. És akkor azt mondod, hogy az eladások meg igazolják a belefektetett munkások ennek a műfajnak? Hát a Ryutama mindenképpen, abszolút, pedig szerintem az se egy ilyen trendi anime, eléggé nincs az animéken belül is. Az ugye egy ilyen vándorlós, a barátságról, meg emberi kapcsolatokról, meg a világ felfedezéséről szóló anime szerepjáték, amit nyilván most is meg lehet venni, mert a csomagtartóban minden könyvből van egy-kettő. És ugye leginkább ez a Honobo stílust nyomja a Ghibli stúdiónak ez a kedves anime, tehát nem ilyen világrobbantások történnek, hanem inkább nem tudom, fiatalok sétálnak a világon és rácsodálkoznak a világ érdekességeire, és közben megismerik önmagukat is, nem csak a világot. Igen, tehát nem a harcközpontú. Igen, egyáltalán nem harcközpontú, és abszolút nagyon népszerű. Nagyon jól fogyott, biztos, hogy lesz belőle utánnyomás. Van még egy érdekesség annak a játéknak, ami szerintem fontos, hogy ott a mesélőnek is van karaktere. Ott alapvetően van 4 különböző sárkány, akiből a mesélő a sztori megalkotásakor választ, mert mindig sárkánynak van önálló képessége, mivel a játék közben tudja
karaktereket támogatni adott esetben. Így van egy sárkány, ami a drámai játékokhoz van egy, ami a kedves utazásokhoz, van egy, ami harccentrikusabb, hogy valakiket akar vele játszani. Úgyhogy ez egy érdekes dolog benne, és az is, hogy a mesélő karakter meg tud halni, és akkor egy új sárkányt kell alkotni. Viszont ha a mesélő karakter meghal, akkor a sztori ott véget ér. És ott a történetek arról szólnak, hogy gyűjt, mint az életben is, gyűjt be minél több élményt. Nem mindig a harc a lényeg, hanem tényleg csodálkozzál a világra, érd meg a szépségeit, érd meg a nehézségeit, érd meg azt, hogy milyen segít a másiknak. Elég, ha csak arról beszélünk, hogy hogyan megyünk át egy szakadékra, és hogyan húzott fel a barátodat egy hatalmas vihar közepette, ezt hogyan éled meg. Ezeket pedig maga a játék úgy kezeli, hogy ezt a sztorit a végén átadod egy sárkánynak, egy ilyen évszaksárkánynak, aki ebből táplálkozik, és mozgásban tartja a világot. Tehát nagyjából egy ilyen dolog is van mögötte, egy ilyen gondolat is van mögötte. De nagyon érdekes játék, kifejezetten pihentető. Igen, és visszatérve az eladásokra, ugye jól látszik szerintem a nemzetközi trendekben is, hogy most nagyon mennek jó néhány anime, ami nagyot futott, akár Kickstarteren vagy hasonló, a GameFoundon például, ilyen oldalakon. Úgyhogy szerintem most erre nagyon jó hullámra ültünk fel a mozi vezetésével. Ha már így a mesélő karakteréről volt szó, a karakteralkotásról esetleg van valami érdekesség, vagy ami más ezekben a rendszerekben, illetve nekem volt egy ilyen élményem az elmúlt években, hogy a 10 és 20 év közötti korosztály szereti, ha van ilyen kis jó szál a karakter mellett, hogy ez be van építve. Hát igazából az, hogy most legyen valakinek egy ilyen kis állatkája, ez lehet. Tehát gyakorlatilag nincsen hozzá kötve semmi, mert az nagyon fontos, hogy ha van is ilyen állatkája, de az nem oldhat meg helyetted fontos feladatokat. Tehát az egyébként pont még az elején, az első fázisban, akikkel játszottam, ott volt egy ilyen, akinek volt egy bogár K nevű karaktere, vagy volt is egy állatkája, egy szarvas bogár, és próbált mindent vele megoldani, hogy ne a karakterének kelljen. És akkor azért viszonylag hamar kiderült, hogy lehet engedni ilyen kis petje bárkinek, aminek lehet akár különleges sztoria is, mert nagyon fontos az, hogy mindenki legyen sztoria, legyen oka. Tehát ha ott van egy macska bárdon, az miért van ott? Ki az? Az egy démon, az egy angyal, az egy bárki, tehát kell legyen oka. Ja, meg így a hátsó sornak az hogy ez nem azt jelenti, hogy én ezt szeretem, csak megfigyeltem, hogy ez van. Meg ugye elvileg arra rendszerzedem, hogy javíts ki, hogyha nem így van, hogy alapvetően az, hogy mire képes a karakter, leírják különböző technikák, de azt nem fogalmaz meg, hogy most az hogy néz ki, vagy pontosan hogy működik. És ha te azt mondod, hogy nem tudom, a tűzgolyódat, azt a bogárkád lövi, jó, akkor a bogárkád lövi a tűzgolyót, tök mindegy mechanikailag, mert az a lényeg, hogy neked van egy ilyen képességed. Aztán, hogy az most a fikcióban hogy néz ki, abban szerintem nagyon nagy szabadságot ad a rendszer, és valahol el is várja ezt a kreativitást, amiről a Mazi is említett. Tessék! Ja, egyébként pont így ehhez kapcsolódóan, hogy már itt tartunk, hogy főleg akkor ez a mostani rendszer a sonnetre fókuszál, de előzetek építem pont így, hogy esetleg így más műfajokat is megfogtok majd, mint mondjuk a Garabdál, ez a fő fajkiegészít. Itt most ez a shonen, és aztán egy isekai, aztán pont így a kis állatokon keresztül a Pokémon és Palworld életérzés, hogy ezt majd így respect alá, aztán hogy ilyeneket. Tök jó kérdés. Magical Girl kiadás. Tulajdonképpen nagyon jó kérdés, mert az egész erre van kitalálva valójában, hogy ez tényleg egy framework, és később gyakorlatilag bármit el lehet hozzá gyártani. Mert maga a mechanika az szerintem működni fog, szinte mindenhez, amihez nem ahhoz meg kell egy külön kiegészítő szabály. Az egy alapvető elképzelés a játéknál, hogy maga az alapkönyv az működjön, tudja vele játszani, de ő nem ad a kezedbe konkrét settinget, hogy te most ezzel játsszál. Ad ötleteket, fogadni ötleteket, hogy hogyan építsd ezt fel, de ugye egy animében nem fontos, nem kell 200 oldalas világleírás megírás, tehát nem igazán van szükség. Inkább arra van szükség, hogy milyen konfliktusok fordulnak elő abban a világban, és ti a konfliktusok közepette milyen karaktereket játszotok, és miért vagytok azok a karakterek. Úgyhogy olyan jellegű kiegészítők, amik például legyen egy Demon Slayer kiegészítő, amik egy ilyen feudális fantasy Japánban játszódik, az a tök jó, egy isekai sztorihoz egy különálló, ami mondjuk egy játékba csöppensz bele, vagy egy könyvbe, vagy bármibe, az is egy tök jó dolog. Tehát rengeteg ilyet lehetne hozzá csinálni, és ez így terven is van, ha a játék
megjelenik, elindul és működik, és kialakul hozzá egy jó kis közösség, akkor igen, lehetne nagyon sok mindent csinálni hozzá, mert igazából igényli is. Mert nem lehet lefogni mindent egy könyvvel. Abszolút. Egyetértek, nyilván már átbeszéltük többször ezt a dolgot, hogy nagyon sok lehetőség van benne mindenféle irányba menni. És a másik, amit meg csak kiegészítésként akarok hozzátenni, hogy ez szerintem egy tudatos tervezői döntés volt a részünkről, főleg a Mazi részéről, vagy a beszélgetéseink folyamán, meg ahogy más emberekkel is beszélgetett, hogy nem akar nagyot morkolni. Tehát ez egy első szerepjáték, nem most kell meghódítani mindent, és a világ legjobb szerepjátékát elrakni, ami mindenre is jó, hanem egy szűk fókuszú szerepjátékot csinálni, ott ki tapasztalni egyáltalán, hogy az ötlettől a nyomdáig nagyon-nagyon hosszú az út, a szerepjátékfejlesztés, vagy bármilyen a társasjátékfejlesztés is ide lehet mondani, és ezt érdemes először kicsit próbálkozni, megtapasztalod, hogy mi, hogy van, ezek a tesztelések, hogy érdemes, kivel érdemes tesztelni, hogy érdemes reklámozni, stb. És amikor ez megy, akkor utána már mehetünk tovább, léphetünk tovább. Szóval én ezt is nagyon tisztelem a Maziba, hogy ezt is nagyon jól látja, hogy ezt így érdemes csinálni. Úgy gondolom, hogy az internet népének megadtuk, amit kér, úgyhogy az utolsó kérdések és hozzászólások így ebben a formában, utána pedig szerintem nézzük meg a játékot majd magát. Okay. Van még valakinek kérdés, vagy hozzászólás? Még egy dolgot szeretnék érinteni, amit szerintem mindenképpen érdemes róla beszélni, hogy ugye ez az egész, ez úgy indult, hogy a Mazi mondta, hogy akkor ő megcsinálja a szerepjátékát, tavaly nyáron mondta, hogy őszre kész lesz, akkor én így bölcsen mosolyogva bólogattam, hogy oké, persze, és majdnem kész lett. Igen. És aztán jött ugye a GameFound, az egy ilyen közösségi finanszírozási oldal, amit a Kickstarter, csak társasjátékokra és szerepjátékokra specializálódott, igen. És szerintünk sokkal jobb egyébként ugye az egész rendszere. És tavaly kiírt egy hát ilyen versenyt, vagy pályázatot, hogy lehet jelentkezni ötletekkel, és akkor a jó ötletekből kiválasztják, amik szerint működőképesek, és azt mentorálva elrugdalják addig, hogy tényleg egy kampány, egy ilyen közösségi finanszírozási kampány megvalósuljon. És ez jól működött nekik. Igazából ezzel a szerepjáték lábukat próbálják erősíteni, mert a társasjáték az nagyjából jól megy, vagy sokkal erősebb. És ugye ezt idén is megismételték, most már ilyen hagyomány lett belőle az RPG Party nevezetű program, és a Mazi erre adta be a játékát, amit beválasztottak a 25 játék közé, amiből most már csak 23 van, és akkor hát minket így mentorálnak, tényleg workshopokat szerveznek, ahova komolyabb embereket is meghívnak, a Daggerheart készítőit, vagy az Avatar készítőit. Avatar készítőit, Magpie Games, igen, tehát hogy nagyon sok érdekes előadást tudunk hallgatni, meg nem is ez ugye a workshopok, tehát így beszélgetni tudunk a világ minden táján, mert egyébként vannak itt brazilok, olasz is volt egy görögök, meg hát főleg amerikaiak nyilván, és maga a GameFound egyébként lengyel cég, tehát eléggé ilyen globális az egész, és nagyon jó, hogy ide behívtunk, meg tényleg rugdalnak minket nagyon aktívan, hogy akkor a preview page-et csináld meg, akkor az első update-et küld ki, 3 hetente küld ki, mindenkinek rendben van-e, hogy haladsz. És ez a közösség, ez a 25 csapat, ez a Discordon nagyon aktív beszélgetést folytat, hogy figyeljetek, csináltam egy ilyet, jó lesz-e, csináltam 3 borítót, szerintetek melyik a jobb. Tehát egy nagyon jó kis alkotó közösség, és nem csak azért nagyon jó, mert mi megtanuljuk ezt az egészet, hogy működik ez a közösségi finanszírozás, meg egy ilyen nemzetközi kampányt lefolytatni, amiben még nincs tapasztalatunk, hanem az is, hogy a nemzetközi kapcsolatunk is nagyon erősödik, rengeteg alkotóval, nem tudom, youtuberrel, ilyesmi, csomó lista van, hogy kit érdemes megkeresni, közös fellépések vannak. Most például a GenConon, ugye elég nagy kiállítás Amerikában, ott is jelen van a GameFound, és ennek a RPG Party is, roll-up is ott kint van, meg anyagok kint vannak, úgyhogy nagyon jó kis támogatást nyújtanak, és az egész ugye köré szerveződik, vagy ezért kapott ekkora lendületet, hogy nem tudom, hogy az ilyen szakmai titok-e, hogy már majdnem feladtad, de nem, ez tény. Beadtad, és ez egy új lendületet adott, és most már tudja, hogy megjelenik. És magyarul is megjelenik természetesen,
párhuzamosan magyarul is ki fogjuk adni, az alapnak Igen. gondoljuk mi. Igen, és ezzel hozzá kell tenni valóban, hogy egy szerepelékot megírni elejétől a végéig, az ember először azt hiszi, amikor már játszik 25-30 év, hogy ez pikpak, 2-3 hónap és meg vagyok vele, és akkor itt vagyok másfél éve később, hogy már majdnem végeztem. Tehát, mert az identitás, hogy egyik vagy később megjön, és akkor eljössz, hogy hát ebbe az el lehet veszni, és nagyon-nagyon sok időt fel tud emészteni, de aztán mindig van valaki, aki egy kicsit is segít, hogy na, még egy kicsit vegyél be, aztán végén készen lesz. Vagy történik valami, mint a GameFAM, vagy történt velünk, és akkor azért ad megint egy kis energiát ahhoz, hogy befejezd. Úgyhogy remélhetőleg a következő, mondjuk, hogy 2 hónapban ez teljesen készen lesz. Örülünk, hogy kitartottatok. Köszönjük szépen! Van esetleg valakinek kérdés, aki dédelget magában fejlesztést, mire vigyázzon, és vagy esetleg erre tudtok válaszolni. Mire vigyázzunk? Bármi. Bármiért tudunk válaszolni. Bármilyen tudunk válaszolni? Igen, nem baj egyébként. Vannak, akik nagyon sokáig tudnak egyedül dolgozni, de egy idő után biztos, hogy benne mindenkinek szükség lesz valamilyen fajta visszajelzésre, akár a legjobb barátjától, akár gyors valakitől, aki már csinált játékot. És én azt, ha javaslatok meg, akkor az, hogy minél hamarabb keressenek egy olyan embert, aki tud nekik relevánsan segíteni. Akár csak lelki támogatásban, akár szakmailag, teljesen mindegy, de minél hamarabb, hogy minél kevesebb ideig legyél egyedül, mert egyébként azt fogod észrevenni pár nap után, hogy az összes létező szabadidődet beleöntötted, és elindulsz a kiégés gyönyörű lejtőjén, amit időben meg kell fogni, ez pedig mindig jól jön valaki, aki segít. Ugye? Én is ezt akartam elsőként kiemelni, hogy egyedül nem megy. Tehát én elég régóta szerepjáték klubot is üzemeltettünk 20 évig, és az is az egyedül nem. Tehát egyedül nem tudod. És hát nagyon jó például az alkotók tábora. Tehát nem egyedül csináljátok, mindig kell 2, 3, 4, 5 ember egy mag, akiből legalább 2-3 aktív, és az akkor működik. És az a fejlesztésben is ugyanígy van, akárminek a fejlesztése szerintem nem csak szerepjáték, hanem találmány vagy bármi. Ne egyedül csináld, kell 2 ember, legalább 3 az még jobb. Igen. Köszönjük szépen, ha nagyon is kérdés, akkor itt meddig maradtok? Ráérünk. Akkor játékot ki lehet próbálni, nagyon meg lehet nézni. Így van. Még egy apróság, amit mondanom kell, csak egy a reklám helye, de ennek szorosan kapcsolódik az alkotók táborához, mert tavaly itt voltam, és beszélgettetek velem, és játszottam is, és utána megnéztem nem tudom, a Árva könyvek polca, vagy nem tudom, mi volt az, és könyvárvaház, és megláttam a Dungeon World német nyelvű kiadását, és azt örökbe fogadtam, mondhatni, lenyúltam, és annyira megtetszett, annyira jó meg volt csinálva a keményborítós, és többen is kérdezték, hogy lesz-e keményborítós magyar Dungeon World, ami ugye nálunk jelent meg, és én mondtam, hogy persze lesz, de úgy nem volt nagy motiváció, meg elképzelésem, meg más dolgom is volt, és akkor ezt a könyvet megláttam, és akkor hát ilyen kell. És akkor azt lekopizva, de nem szolgálja, hanem inkább csak ilyen mintának tekintve megcsináltam, és elkészült, és pont idén a alkotók tábora előtt elkészült, úgyhogy most hoztam el a nyomtából, és van is belőle, úgyhogy hát itt köszönöm az alkotók táborának, hogy hozzájárult ehhez, hogy megjelenjen a kemény borítós. Most is van könyvárház, nézz szép. Jó, meg is nézem. Igen. Köszönjük szépen. Igen, köszönjük szépen.